Családi nap, kerti buli, majális, elképzelhetetlen, azt gondolom, hogy légvárak nélkül. A légvár az, amiben még a szülők is nagyon szívesen bevetnék magukat, vagy azért, mert vannak gyermekkori élményeik, vagy azért, mert gyermeki élményeket szeretnének szerezni. Úgyhogy én egy picit most szomorú is vagyok, mert hogy hozzánk is érkeztek fantasztikus légvárak, de valamiért a felnőtt korosztály kimaradt, úgyhogy én most nem csinálhatom meg azt a klasszikus, tudod, amikor leugrasz a fenekedre, és utána visszadob, és felállsz a talpadra. De itt van velünk Enikő, aki viszont mindent el fog árulni arról, hogy mitől jó egy légvár, és hogy kell rendeltetésszerűen használni, mert azért ez nem egy veszélytelen üzem. Szervusz! Szia! Sziasztok! Igen, nagyon fontos, hogy megfelelősségi tanúsítvánnyal rendelkezzen. Mind a 11 légvárom egy ilyen papírral rendelkezik, ami azt jelenti, hogy 3 évente át vannak vizsgáltatva a légvárak, és fontos, hogy minden egyes szöveget folyton le kell ütnünk. Tehát nem lehet azt megcsinálni, hogy egy helyet is akár kihagynánk. Kicsit aggódtunk, mert ugye itt az esős időjárás véget azt gondoltuk, hogy nem biztos, hogy sikerül ma ugye ez a légváros mutatvány, és azt mondtad az előbb, hogy az eső nem is olyan nagy ellenség, ellenben a szél, akkor ezek így van, szerint. igen, 38 km/h szélig tudjuk üzemeltetni a légvárakat, addig védik a légvárat, hogy biztonságosan a földhez tudjuk tapasztani. Talán még egy ellensége lehet a boldog légvárazásnak, az pedig a tömeg, mert hogy ezért ez pont arról szól, hogy az ember nagyokat ugrik, vetődik és hasonlók, és talán ha túl sokan vannak bent, akkor könnyen előfordulhat, hogy nem a gumira esek, hanem egy másik gyermekre például. Így van, ez is szabályozva van a megfelelősségi tanúsítványban, 6 gyermeket engedünk be egyszerre. Hogyha sokan vannak és rendezvényre mi telepítjük a légvárainkat, akkor folyamatosan figyeljük őket, és 5-8 percenként cseréljük a turnusokat. Mennyire fontos a tematika? Mert ugye, ahogy itt magunk mögé nézzünk, láthatjuk, hogy most azért, hát ugye nyilván a Csukás Meserádió előtt tisztelek, de ugye sárkányos tematikában érkeztek a légvárak, de hát gondolom, hogy itt is csak a képzelet szabhat határt. Így van, ez a legfontosabb, és a szülő választ igazából az alapján, hogy éppen milyen tematikát szeretne. Nekünk 11 légvárunk van, úgyhogy 11 tematikából lehet választani. És a légvárak fejlődnek, azt gondolom, hogy ez légvár az úgy megreked egy szinten, de nem igaz. Az én fiatalkori légváraim ennél sokkal egyszerűbbek voltak, ott körülbelül csak ez a kastélyi ugráló felület volt, de most már csúszdát is fel lehet hozzá fújni, és egyéb extrákat is. Igen, minden légvárunk csúszdás, és ezt szeretik a legjobban. Tulajdonképpen a szülő kibérli a légvárat, és reggeltől estig béke van, mert a gyerek tulajdonképpen saját magát elszórakoztatja egész nap a rendezvényen. Nemrégiben egy elismerést is bezsebeltetek. Mesélj róla, mi volt ez, és mennyire örültetek neki? Nagyon boldogok voltunk, Somogy megyében első helyezést értünk el. Ez egy ügyfélelégedettségi díj, amit az alapján kapunk meg, hogy a vendégeink mennyire elégedettek a szolgáltatásainkkal. És elsők lettünk. Hát ehhez nagyon gratulálunk, de azért áruld el, hogy hány felnőttet kell kihúzni egy szezonban a légvárból, mert hogy csak azért is be akar menni, és pedig hiába elmondtad, hogy ez a gyerekeknek van. Hogyha megtudom, hogy bement a felnőtt a légvárba, akkor nekik nem adok többet légvárat, mert nem tudják tisztelni a határainkat. Ez kimondottan gyermeklégvár. Szétszakítja a varrást, mikroszakadásokat képez, hogyha egy felnőtt ugrál a légvárainkba. Ez gyermeklégvár, igazából a bejáraton is látszik, hogyha megnézitek, nem felnőtt kompatibilis, hanem gyermekkompatibilis. Hogyan készítsük fel a gyermekünket? Mert azt gondolom, hogy a szülő segíthet is egy picit nektek, hogy minél tovább, minél biztonságosabban lehessen ezeket használni. Tehát, hogy mit mondjunk el mindenképpen a gyerekeknek légvárazás előtt? Nagyon fontos, hogy amikor felmennek a gyermekek a toronyba, és minden csúszdánál van egy torony, ahova fel lehet menni, onnan szigorúan tilos a visszaugrás, mert meg tudnak sérülni. Tehát rá tudnak ugrani sajnos egymásra, és ez a legfontosabb, hogy mindig a gyermek biztonsága az első. A mögöttünk lévő kislány nem azért sír, mert valami baja lett, hanem azért, mert el kell hagynia a légvárat. Szeretnék... Ugye? Már nem igazság. Én is valahogy így érzek, hogy a felnőttek nem. És mindig azt hiszik, hogy a légvárat születésnapra örökbe kapják, és sokszor megy a sírás, mert a szülő nem készíti fel a gyermeket, hogy bizony csak egy napra van bérelve, hogy ez nem az ő, nem maradhat sajnos. Igen, ez miatt szokott csak sírás lenni, és garantáljuk estére az alvó gyermeket. Mi a megfelelő öltözék mondjuk a légvárba, hogy szintén ne legyen sérülés? Igen, nagyon fontos, hogy a légvár anyaga nem kompatibilis az emberi bőrrel, tehát mindenképpen ajánljuk egy térnadrágot és egy pólót a csúszás miatt, mert különben a gyermek fent rakad a csúszda tetején, és hogyha van rajta egy kényelmes nadrág póló, akkor így fog lecsúszni róla. Igen. De akkor szedjük össze azért a legfontosabb szempontokat, nem? Tehát egyrészt akkor, hogy jó helyről béreljünk, ahol tudják, hogy kell egy légvárat szakszerűen üzemeltetni, verjük le azokat a cölöpöket, ugye? Igen. Megfelelő létszám legyen bent. Igen.
És megfelelő ruházat. És megfelelő ruházat. És akkor boldog fáradt gyerekeket kapunk a nap végére. Így van. Én meg megtanítom a szülőket arra, az apukát, amikor megérkezik hozzám, hogy hogyan kell letelepíteni a légvárat. 10 perc alatt elmagyarázok neki mindent, és tulajdonképpen így önjáró lett a vállalkozás, mert az édesapukák le tudják telepíteni maguktól 10 perc alatt mindössze. Azt gondolnám, hogy ez egy nyári műfaj, de lehet az őszi-téli időszakban is légvárakat telepíteni? Lehet, 20 fok alatt nem adjuk oda a légvárat kültérre, de kitaláltunk egy olyan opciót, hogy beköltözünk egy nagy csarnokba, és az összes légvárunkat bevisszük, és turnusokat csinálunk, így télen is lehet nálunk ugrálóvárazni. Enikő, nagyon szépen köszönjük. Nagyon szívesen. Könnyek, mosolyok és minden, ami kell, és ahogy megbeszéltük, ugye a légvárazás az nem csupán egy nyári műfaj, ahogy egyébként a Balatonon való átkelés sem csak egy nyári műfaj.